Igazi fesztivál hangulat uralkodott 2 napig a felvidéki Bátorkeszin. A 3500 lelkes településre rengetegen látogattak el, hogy megkóstolják a környék szamatos borait. A borfesztivál nagyon fontos szerepet tölt be a település életében, hiszen ez a környék legnagyobb rendezvénye. A boroknak, illetve a színes programoknak köszönhetően több ezer ember látogatja meg a községet. Elsősorban mindenképpen azt jelenti, hogy láttatni tudjuk magunkat, meg tudjuk mutatni szépségeinket, adottságainkat, nem csak a bor készítés területén, hanem remélhetőleg egyre szélesebb körben. Ennek egyik jó példája az, hogy az utóbbi években, elsősorban az idei évben már helyi terményeket is árusítunk, tehát helyi kézműves termékeket, kalácsokat, helyi jellegzetességeket, az úgynevezett Magyarországon értéktárként nevezett fogalom köré csoportosuló termékeket. Bátorkeszi, ez a közel 1000 éves település a Duna közelében, egy ízig-vérig magyar község, amely erre a 2 napra a Kárpát-medence magyarjainak találkozó helyévé változott. Azt gondolom, hogy a magyarság számára az a fontos, hogy a gyökereit ismerje, az együvé tartozás érzését erősítsük, hiszen ez megmaradásunk záloga, és nem csak a végeken úgymond, hanem az anyaországban is. A rendezvény főszervezője is leginkább a találkozást tartja fontosnak. Azt, hogy itt együtt lehetnek a felvidéki, anyaországi, erdélyi és délvidéki magyarok. A fesztiválon több tucat helyi és vendégborásznál lehetett kóstolni. Itt lényegében az, hogy a pince tulajdonosok, a ismerősökkel, haverokkal, mindenkivel összejönnek, és azokkal beszélgetnek, elszórakoznak, és ez ennek lényege, ez lenne a lényege. Nagyon sok ismerős van, finomak a borok, és nagyon jó a közösség. A település a magyar határtól néhány kilométerre található, így a rendezvény sok anyaországi magyart is átcsábított felvidékre. Nekem azért tetszik, mert ilyen családiasabb hangulatú, mint a nagy fesztiválok. Szerintem jó zene van, jó borok vannak, kint vagyunk a szabadban. A fesztivál nem csak a borról szólt, a szervezők nagyon komoly hangsúlyt fektettek a magyar kultúra népszerűsítésére is. Felvidéken is egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek az ízletes borok, egyre több borász törekszik arra, hogy minőségi italt készítsen. A helyi kistermelők, akik itt is vannak, hogy minél jobb megjelenítést kaphassanak, és piactudomást szerezzen arról, hogy nem csak nagyok vannak, és nem csak külföldi behozott borok vannak, hanem van nagyon sok kis termelő, akinél ugyanolyan jó vagy még jobb minőségű bor van. Sokszor hallani, hogy borban az igazság, azonban a Bátorkeszi Borfesztivál jó példa arra, hogy nem csak az igazság, hanem az összefogás, a megmaradás és a nemzeti büszkeség is fellelhető ebben a páratlan nedűben.